El kell fogadni azt, hogy nem alkalmazott vagyok, hanem egyéni vállalkozó, és ugye nekem kell egy tímet menedzselni, és a felelősségvállalás szerintem a legnehezebb, illetve a bürokrácia útvesztői. Nagyon sok kihívás volt, és van is folyamatosan a munkám során. Egyrészt összeegyeztetni a megélhetést a saját képzőművészetemmel, másrészt pedig folyamatosan egy flowban maradni, vagy megőrizni a motivációmat, hogy alkossak és elköteleződjek a saját munkásságom felé. Covid alatt körülbelül a diákok felét sajnos elvesztettük, és akkor most próbálunk visszatérni a normális kerékvágásba. Hát a színház az most egyébként is egy érdekes szituációba került így a Covid után, meg a Covid alatt, tehát hogy egyrészt a nézőknek a visszatérése az egy nehéz kérdés, hogy hogyan lehet a színház újra vonzó, meg a finanszírozás az egy hatalmas nagy kihívás. Tehát ma Magyarországon független színházat csinálni, az nem egy életbiztosítás. Megélhetési szempontból is tök nehéz, meg a fenntarthatósága is, tehát hogy ezt így kb. Mindig egy évre látjuk előre azt, hogy létezünk-e vagy sem. Szárnyas doboz Box with Wings vagyok, grafikus, képzőművész, street artist. Barbara vagyok, és egy tánciskolának vagyok a vezetője. Körülbelül 9 éve kezdtem Lindy Hopot táncolni, és swing táncokat tanítunk az iskolában. Gábor vagyok, és 14 éves korom óta foglalkozok valamilyen formában színházzal. Akkor még diákszínjátszóztam, kicsit mozgásszínházaztam, főként színházi neveléssel foglalkozom. A teljesen klasszikus, egyszerű graffitiből jövök, de igazából mindig is jobban érdekeltek a karakterek, a karakterábrázolás. A digitális eszközök, például az Instagram, abban nyújtott nagyon nagy megoldást az egész street art mozgalom számára, hogy a Covid alatt például inkubátorba tette a street artot. Azt tudni kell, hogy a Lindy Hop az nem egy népszerű tánc, tehát igazán szűk réteget ér el, és az anyagi bevételek nem engedik meg, hogy több embert alkalmazzunk. Tehát egyszerre kell táncolni, és a művészeti részét irányítani a dolgoknak, és ez nagyon sok időt vesz igénybe, nagyon sok adminisztrációval jár, nagyon sok szervezéssel. A Masterson belül én felelek a fundraisingért, az adományszervezésért, meg a kommunikációért, tehát én kezelem akkor a social media felületeket, én találom ki a különböző kampányokat, és ott azért bele kellett abba is tanulni, hogy mondjuk nem tudom, hogyan készítek el egy olyan grafikai anyagot, ami már eladhatóvá teszi, vagy izgalmassá teszi. Hiába mondjuk van erre egy affinitásom, azért sosem érdekelt annyira, hogy most egy nagy Photoshop huszár legyek. Tehát erre például vannak tök jó olyan online elérhető eszközök. A menedzselési problémákban leginkább az segített volna, ha online egy platformon megtalálom a különböző eszközöket, amiket keresek. Különböző Google keresésekben több száz keresés alapján ugye rátaláltam, és nagyon megörültem, mikor az Impact projekt létrehozta ezt a digitális directory-t, ahol különböző financiális, menedzsment vagy art problémákra, vagy grafikai problémákra azonnal megtalálom a különböző appokat.